fontos, hogy mind a Magyar Olimpiai Bizottsággal, mind a kiemelt sportág fejlesztésen belül a bizonyos programokon keresztül lévő menedzseléssel kapcsolatban ezeket át kell látni, és illetve ami a legfontosabb az, hogy az edzőkkel lévő kommunikáció. Ugye hiszen nálunk a szakmai munka főképp ugye a műhelyekben zajlik, vannak bizonyos központi keretedzések, összetartások, edzőtáborok, de a munka nagy része azért a műhelyekben van, tehát itt az a fontos, hogy főként az edzőkkel is a megfelelő kommunikáció, programok leegyeztetése és ezen programoknak a végig a menedzselése, ezek a legfontosabbak. Tiszta felkészülési időszakok nem nagyon vannak, tiszta alapozás nincs, hanem olyan szinten benne kell lenni a körforgásba, hogy ezeket a mikrociklusokat úgy megoldani, hogy egy picit az edzés tartásból, tehát az edzés munkából is benne legyen, de ugyanakkor verseny állapotban is legyen a versenyző, ez egy nagyon nehéz feladat. Látom, hogy fáradnak is a fiúk, most egy rövid mikrociklus lehet majd megcsinálni, de annyi munka van bennük, hogy azt hiszem, hogy ha ez a hegyezés a végén jól sikerül, akkor bármelyik fiú odaérhet.